Gyerekek, azért valamivel járni kell. Ezt a gyönyörű GTA-met fogjuk majd forgatni Japánba. Hihetetlen. Elképesztő ez az autó. Sietnünk kellett a naplemente miatt, ezért gyorsan feldobtam a Skyline Nismo hátuljára a MOV Max Razor Armot, amíg a srácok elvitték lemosni a GTA-met. Ó, és az a hang. A volán mögött egyébként az az Italian in Japan ül, alias Lucio, aki megkerülhetetlen alakja a japán autós életnek, és hatalmas fazon. Ezután kb. Fél órát mentünk az autópályán, meglőttük a rolling shotokat. Just push it close and just flash on me. I mean, it's just a European thing, you know, everybody flashes. Yeah, I mean, it just kind of looks cool in the videos, like it's not about I want to overtake you, just saying hi. Végül ennél a japán szentélynél kötöttünk ki, aminél nehezebb lett volna jobb hátteret találni a vágóképekhez. A GTA-met amúgy felismerhetitek erről a felnőről, ami csak a GTA-mekhez van, és elvileg elég nehéz soron kívül hozzájutni, de még árulkodó jel a Carbon Splitter, az Akrapovics rendszer és a Carbon Spoiler is. 540 lóerő és csak 500 darab van belőle, ez a 424. modell volt. Ennyi lett volna ez a mai összenet, köszi, szia, ciao.